Jó napot kívánok! Én Fuchs vagyok, ez pedig itt a DF Teleshop. Itt van mai segítőm, akivel már nagyon régen láttuk egymást. Alexandra! Üdvözöllek, Fuchs! Szervusz, Alexandra! Mua, mua. Téged kértelek meg a mai adásban is, hogy segíts nekem eladni a következő Ez nem lehet gyermekeknek igaz! szóló játékot. Valóban? Már mutatom is. Ez egy igazi csoda, egy vadonatúj találmány. Úristen! Ilyet még senki nem gyártott le. Nagyon egyszerű. Kell hozzá 4 darab kulcs. Ezt nézzék meg, kedves nézőink. Itt 4 vannak a darab kulcs. kulcs. 4 Három, darab 4. kulcs kell hozzá. A játékot a számba vesszük. Úristen, És szájba így. vehetős! Igen, és így játszunk vele. Még följebb is lehet állítani, hogyha az asztal nem olyan magas. Ezt nézzük. Így ide tesszük, és ahogy Alexandra Még is soha csinálja, nem szórakoztam ilyen jól, Fuchs. lehet mozgatni is ezt a játékot. Ez a játék az, amire mindenkinek szüksége van. Bár mikor játszhatnak. Este nem tudnak aludni, vagy talán unatkoznak, akkor is játszhatnak Úristen. ezzel a játékkal. Egy dolguk van, telefonáljanak. A telefonszámunk nem És más, kézzel hogy is 0691 10 20 30. Mit Akkor- kérdezel? A kulcsokat nem az árba kell rakni? Alexandra, ez már a múlt. Mikor látsz te manapság már kulcsokat az árban? Úristen, ez a kulcsoknak modern új funkciót technológia. kellett keresni. A kulcsokat most már egyszerűen az asztalra tesszük. Nem és mondod. számba vesszük az új Ne. Nimbus 600-at. És ezzel tudunk így játszani. És aki föl tudja emelni, akár még fogadást Hűha! is nyerhet. Hogyha önöknek is Hűha! szükségük van erre, nincs más dolguk, mint telefonáljanak 0691 10 20 30. És figyelem, ez nagyon veszélyes lesz. Ezt otthon ne Ne, próbálják Horst, ki. kérlek, ne! Horst! Horst! De a hurkapálcika 2000 így még van. erre is képes. Így, nézzék, itt a kulcs, hiszen a kulcsnak 2014-ben már nem az árban van a helye. Úristen, és ez a játék Horst! az, amely megváltoztatja az önök mindennapját. 06 91 10 20 30. Ez az a telefonszám, És ez amit még nem hívniuk minden? kell. És nem minden, hiszen most nem csak egy hurkapálcika 2000 lehet az önöké, hanem egyből 2 adunk egy áráért. Mindössze 4999 forintért. De ezzel még nincs vége a remek ajánlatnak, hiszen a játékhoz szereplő Jézusom! kulcsokat ajándékba adjuk, Alexandra. Nem örülnél te, ha ajándékba kapnál 4 De kulcsot? nagyon örülök. És Én már a egyből- pálcának is örültem. És egy pálca nem elég, hiszen egyből 2 adunk, mindössze 4999 forintért. Csak most, csak önöknek. 06 91 10 20 30. Egy ilyen visszautasíthatatlan ajánlatot önök sem hagyhatnak ki. 4 kulcs. És úgy tartom, ahogy akarom? Igen. Bárhogy Tényleg? tarthatod. Próbáld ki. Próbáld meg így tartani. Úgy is lehet. Így is lehet. Ez egyszerűen zseniális. Igen. Tehát, hogyha önöknek erre van szüksége, akkor telefonáljanak, rendeljék meg most, hiszen a készlet véges. Az akció csak És a az kulcsokat adás is ideje lehet alatt tartani. tart. 06 91 10 20 30. 2 hurkapálcika 2000, és 4 darab kulcs lehet most az önöké. Mindössze 4999 Úristen! forintért. Rendeljék meg most. Köszöntjük kedves nézőinket, visszatértünk a reklám után csodás segítőmmel, Alexandrával. Szia, Fuchs! Szervusz, Alexandra! Most pedig egy igazi bűvöletet fogunk önöknek ajánlani. Az Fuchs, te mindig életérzés elbűvölsz. olasz módra. Alexandra, neked nem lenne szükséged egy ilyen magazinra? Amit Úristen! bármikor kinyithatsz. Egyszerűen Mindig fogod is át magad. akartam érni az olaszok érzését. Egyszerűen fogod magad, és ki tudod nyitni. Benne rengeteg Kinyithatós? színes kép. Így van, ez kinyithatós. Nem mondod, Fuchs! De, ez kinyithatós. Ezt ez nem egy olyan hiszem újság. el. Nézd meg, több oldal van benne. És ez az újság mindössze 9999 Nézegetni forintért. is lehet? Bármit nézegethetsz. Nem. Oda lapozol, ahol. Nem. De. Fuchs, nem. De, ezt komolyan Ez mondom nem, neked. Fuchs. Ezt komolyan mondom. És ezt úgy lehet tartani, ahogy akarod. Ha így szeretnéd tartani, akkor így tartod. De ha el szeretnéd fordítani, akkor elfordítod. Mutasd meg a kedves nézőknek, Alexandra, te hogy tudod ezt tartani? Úristen, Fuchs, nem is merem kipróbálni, annyira professzionális ez a magazin. Figyelem, ez most egy nagyon veszélyes dolog lesz. Ezt Fuchs, otthon ne! Kérlek, ne! próbálják ki. Mindig Alexandra, megijesztesz. ezt figyeld. Egyszerre 2 is lehet ebből tartani. Ezt nézd meg. 2 tartunk egyszerre. Próbáld meg, Alexandra, Nem, de nem merem, óvatosan. nem merem, Ez egy Fuchs. nagyon veszélyes. A nézők ezt otthon ne Még próbálják nekem is ki. sikerült. Nézd, ez mindenkinek sikerül. Sikerült. Nincs más dolguk, mint tárcsázzák a 06 91 10 20 30-as telefonszámot. Ez az a szám, amit hogyha fölhívnak, akkor garantáltan jól járnak. Nem hiszem el.
mindössze 9999 forintért az önöké lehet. 999? 9999 forintért. Az így van. enyém lehet. Ez nagyon biztonságos, és Az enyém ugyanakkor is lehet? nélkülözhető. Bárkié lehet. Alexandra, nincs más dolgod, mint felhívd a 0691 10 20 30 És hogyha én nem csak magamnak szeretnék, hanem a akkor nagyinak annyit is? mondasz, hogy 2-t kérsz. És ezt bemondod, az akció ideje alatt ez mindösszesen 9999 forint. De most figyelj, Alexandra, eddig egy darab újságot adtunk 9999 forintért. De most 9999 forintért? így van, de most, hogyha 2-t szeretnél a nagyinak, vagy esetleg az egész családnak Ne, szeretnél, akkor egyenesen 12 darabot Úristen! kapsz meg ebből az újságból. Ezt nézd meg. Ezt, Alexandra, már Ennyit már meg sem bírok tartani fogni. is nehéz. Ezt nézd meg. Majd leszakad a karod, Alexandra. Jól érzem. Jól érzi. Tárcsázzanak, Jó. hívják most a 0691 10 20 30 Paradicsom. 12 életérzés olasz módra magazin az önöké lehet. Van rajta paradicsom. 9999 forintért egy éves előfizetést kínálunk tehát önöknek. 0691 10 20 30. Így van, a paradicsomon kívül a háziasszonyoknak nyilván paradicsomot kínálunk, az uraknak pedig ugyanakkor fúrót. Ebben a magazinban mindenki megtalálja a számára, én a is? kedvére valót. Te is, Alexandra. Fuchs, te is megtaláltad? Én megtaláltam. Megmutassam, Alexandra, hol találtam meg. Szeretném. Ezt figyelj, az Eper. Nekem mindenem az Eper. Úristen! És ebben az újságban megtaláltam az Eperet. És aki júniusban született? Júniusban születettek? Ön júniusban született? Akkor is telefonáljon 0691 10 20 30. Június ugye egy nyári hónap, ezt figyeld, Alexandra. Nyáron mindenki baseball sapkát hord, rövid ujjút, valamint rövidgatyát. És Úgyhogy téli ők is kabátot is? megtalálják. Próbáld meg most te. Hogyha én azt mondom neked, hogy februárban születtem, Alexandra, akkor mutasd meg, hogy szerinted mi a Fuchs. nekem való. Nem is tudom, hogy belekezdjek el. Mondjad, Úristen, egy Alexandra. metszőolló! Így van, Februárban. ebben minden megtalálható. 12 darab lehet az önöké csak most, csak az adás ideje alatt 9999 forintért. Alexandra, 9999 forint. Alexandrát elbűvöltük, őt már teljesen Mindig elvesztettük. elbűvölsz, Fuchs, az ajánlataiddal. Fantasztikus, önöknek is szüksége van erre, ez nem titok. Hívják most a 0691 10 20 30. És Fuchs, hogyha ezt abba akarom venni, Akkor a szádba vesszük, ezt figyelj. Ennyi. ez a kiváló minőség szinonimája, igaz? Így van. Nincs meg a nyári programja, úgy érzi, hogy kiülne az udvarra a fűbe, de nincs mit olvasnia, hát fizessen elő most az Életérzés olasz magazinra. Egy éves És előfizetésig ha nem tudom, hogy mennyibe megrendelheti. kerül a vörös káposzta. 0691 10 20 30. A vörös káposztát nem tudják, hogy mennyibe kerül? Előfordult már önnel, hogy nem tudta, mennyibe kerül a vörös káposzta? Igen, az mindig olasz életmód előfordul. magazinnal ezt is megtudhatja. Ne. 149 forintért Komolyan. juthatsz hozzá a vörös káposztához, Alexandra. Látod? Még okosabb Ez is még leszel. erre is képes? Igen. És hogyha ne Ez az újság okosabb nálunk? Igen, ez mindenkinél okosabb. Alexandra, előfordult már veled az, hogy nyáron kiültél volna csak úgy az udvarra, a fűbe, és nem volt mit olvasnod? Ez kivel nem fordult volna még elő? Önökkel is előfordult már, kedves nézők. Tényleg? Mit tettél te ilyenkor, Alexandra? Sajnos semmi. Nem tudtál mit Nem tenni, tudtam. otthon ültél, és ittál egy narancslevet. Fogadjunk, hogy ezt tetted, Alexandra. Így van. Ennek vége. A narancsli ára jelentősen megemelkedett. Most egy éves előfizetést rendelhetnek az Életérzés olasz módra magazinhoz, és egyből 12 példányt küldünk önöknek minden hónapban. Egyet a mamának, egyet a papának, Nem hiszem el. sőt, még a kisgyereknek is jut. A Ez szerintem kisgyerekeknek is? mindenkinek, de hogyha kell, még a kutyának is. Mindössze kutyának is kell. 9990 forintért. Ne, én azt hittem, hogy a DF kutyának semmi nem telefonban. kell. A kutyáknak bármi kellhet, Alexandra. Úristen, Próbáld meg, Fuchs. milyen kellemes erre letenni orcád. Ezt nézd. Leteszem. Látod? Látod? A kutya hogy élvezheti ezt, hogy így rátegye orcáját? Kérlek, a mikroportodra vigyázz, hogy a nézők is hallják. Fuchs. 06 91 10 20 30. Rendeljék meg most! Folytatódik a DS Teleshop innen a stúdióból. Alexa, köszöntelek! Fuchs! Nem is tudtam, hogy még mindig itt De vagyunk. hiszen ez a DS Teleshop stúdiója. Itt ragyogunk a És díszletben. hoztál valamit nekünk megint? Természetesen, hiszen a nézőknek mi csak jót akarunk. Alexandra azt mondta, hogy van otthon serpenyője. Kedves nézőink, biztos Van. vagyok benne, hogy önöknek is van otthon serpenyője. Lehet. Egyet viszont garantálok, hogy nem ilyen serpenyője van önöknek, amit most mutatok. Alexandra, ilyen serpenyőd van neked? Horst,
Te egy igazi jós vagy. Nekem nem ilyen serpenyőm van. Fogd meg, mennyivel másabb ennek a Megfoghatom? fogása. Természetesen. Óvatosan, vigyázz, ez egy nagyon értékes serpenyő. Fogom. Nagyon jó Látod? megfogni. Látod? Úristen. Figyelem. És milyen szép, fényes. Ezt otthon ne próbálják ki. Le lehet így is tenni az asztalra ezt a Horst, serpenyőt. Horst. Azért azt hittem, hogy ennyire nem megyünk De. bele a dolgokba. Ez egy olyan serpenyő, amivel bármit megcsinálhatsz. Ezt figyeld, Alexandra. Horst! Próbáld meg, Alexandra. Nem, Horst, én ezt nem. Alexandra ezt nem szeretné megpróbálni, de De hogyha önök önök ezt kipróbálhatják. megrendelik a 0691 10 20 30-as telefonszámon, mindössze 7999 forintért megnyerik ezt a serpenyőt, amit garantálhatok, hogy nem sok embernek van otthon. Tehát 0691 10 20 30. Hívják most a DF Teleshopot, hiszen Alexandrát lenyűgözte a serpenyő. Biztos vagyok abban, hogy önöket is le fogja ez a serpenyő nyűgözni. Biztonságos és nélkülözhetetlen. Leteszem az asztalra, ezt Fuchs! figyelj, ott marad, Ugye, az asztalra ütünk, ugye akkor hazaviszük is. ezt a serpenyőt, én Hazaviheted, nem bírom itt Alexandra. hagyni. Ezt figyelj, de ennek a serpenyőnek nem csak főzési funkciója van. Ezt Serpenyő. Alexandrát elbűvölte ez a csodálatos serpenyő. De figyelj ide, nagyon sokszor voltak otthon Hová? úgy, szombat este iszogatás mellett üvegeztek, az üveg eltörött. Biztos vagyok benne, hogy nálad is volt olyan, Alexandra. Az Szoktam üveget törni. neki csapódott a kanapé lábának, és az üveges játéknak vége lett. Felelsz Igen. vagy mersz? Ez volt a kérdés, de az üveg Serpenyő a vagy legizgalmasabb mersz? pillanatban eltörött. Ezt figyeljék! Vajon merre fog megállni? Itt Úristen! pörög, és most az fog Úristen! kiderülni, Úristen! hogy kire Úristen! mutat? Vajon az operatőr kollégákra? Vagy ránk? Esetleg ránk, Alexandra? Hova? Rám mutat? Figyelj, ezt figyeld, és így meg is lehet állítani. Rád mutat! Látod? És akkor neked lesz a dolgod az, hogy teljesítsd, amit kért. De Teljesítem. ezzel még nincs vége. Hiszen a serpenyő már minden álmomat teljesítette. Így van. Nincs vége ezzel, hiszen hogyha ezt a serpenyőt megrendelik 7999 forintért, fogd meg, Alexa! Megfogom. Kapnak hozzá ajándékba egy bűvös golyót is, és a bűvös golyóval a serpenyő funkciója kibővíthető. Imádom a bűvös golyókat. Ezt figyelj, figyelj, ezt, hoppá, hoppá, Ne! hoppá. Úristen, Játszottál már így egy serpenyővel? Soha nem. Látod, mert ez nem akármilyen serpenyő. Látod? Ezt a serpenyőt, hogyha megrendelik 7999 forintért, mi 2 varázsgolyót adunk hozzá. Mindössze 7999 És hogyha én forintért. 19.990 forintért szeretném megrendelni, Hát akkor annyiért rendeled. A VS Teleshopnál nincs miről beszélni. tojás. Látod? És így tudsz játszani. És nézzük meg, mi történik, ha az egyik golyó elrepül. Elrepült. Hoppá, Alexandra, az egyik golyó elrepült. Ilyenkor semmi baj, hiszen van egy másik golyó, ami Tartalék szintén az golyó. önöké lehet. Mindössze 7999 forintért. Ugye milyen nagyszerű ez a játék? Fantasztikus. De ezzel sincs vége, hiszen ezt a golyót is Fú, kétféle Ezt módon hogy lehet tudnád használni. felülmúlni? 1, 2, Ne! Fú! 2. És ugye mindenkivel előfordult már az is, hogy volt otthon egy DF Teleshop díszlete. Azt a csodát, amit itt mögöttünk láthatnak, Igen. úgy hívjuk, hogy DS Teleshop díszlet. Ezt figyeld! Önöknek is van otthon DF Teleshop díszlete? És nem tudnak vele Fehér. mit kezdeni? Ezt figyeljék, Díszletes. ezt a serpenyőt erre is használhatják, hogy a díszlettel pingpongozzanak. Fuchs! Figyeld! Ezt nézd meg! Ezt még elképzelni sem mertem. Látod, a díszlet nem csak arra van, hogy beállsz elé, és így beszélsz valamit. Önökkel is előfordult, hogy volt egy díszletük, és csak beálltak elé, és mondtak valamit? Minden Biztos nap veled is előfordul velem, Fuchs. Ott van. Valamit mindig mondok. Otthon van a nappalitban egy díszlet, de nem tudod mire használni, csak állsz Ez a előtte és konyha. beszélsz. Meg tudod fogni a golyókat és a vadonatúj serpenyőt, és pingpongozni. Ezt figyeld, akár még az asztalon is tudsz vele pattogtatni. Ez nem mindennapi serpenyő. Úristen! Tehát egy serpenyő és 2 darab varázsgolyó most Ez mindössze nem lehet valódi. 7999 forintért az önöké lehet. Nincs más dolguk, mint tárcsázzanak. Ez a technológia mindig 10, lenyűgöz. 20, 30. Vásárolják meg most mindössze 7999 forintért. Tessék, Alexandra, ezt a serpenyőt te is Serpenyő. hazaviheted, hiszen Haza úgy is gondolom, hogy viszem. szükséged van rá. Önöknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, ez volt már a DF Teleshop. Viszontlátásra! Fuchs.